Miért nem tudom leadni? Nekem kéne ez Bence, meg. az egy posta, fel kell adni. Esküszöm, majd lefejelem, de tényleg megfogom. Annyira szívesen most csak fognám a hülye fejed, és annyira megrúgnálak. Annyira De szeretsz minket, és ezért nem teszed. Ó, ki mondta, hogy szeretlek titeket? Itt van, hogy Pesten halt meg. Nem mondod, Gyerekek. ezt pofáztam. Peti gyöngyösen fog meghalni. Mert Bence kinyírja. Mit csinál? Olvasom a életét izének, Jókai Mornak. Jó kezdődik, azt se tudom, hogy hívják. Baszki. Na, ez így nem fain. Ez így nagyon nem fain. Én 3000-et nem fogok elkölteni rá. Miért nem adod ide? Nem akarja ideadni. Mi a fogalma? Béka. Oké. Ne csodálkozz rá Nagy egyes. keske. Odírom regény fogalma, kőszívű ember fiai. Nem vagyok szagos, ez nagy terjedelmű. Te akadtál nekem, és ezt hangzott, hogy nem a terjedelmű. De akadt neked? Beakad neki. Te most csajjal leszel? Mindig azzal vagyok. Hát mert szeretné nézni, hogy fut a seggét. Lehet, te nem szeret? Szeretem nézni, hogy fut a seggét. Amikor fut, nézi a seggét. Lehet, hogy én is lány leszek inkább. Én maradok a férfinál. 3 lány, egy férfi? Nagy terjedő. Én nem azért vagyok fiú karakterrel, mert meleg vagyok, esküszöm. Én higgyétek, hogy a lányokat szeretem. Bence, akkor most legyél lány, és akkor teljes lesz a banda. Hogy lehet ilyen De hosszú? nem, én nem leszek csaj, hagyd abba. Csajos este 2. Miért volt első is? Hát valamikor biztos. Wow! Regény, pokker, de hosszú. Hogy lehet ilyen hosszú fogalom? Azt mondja, tanul. Ne röhög ki, ez igaz. Pokker, ez tényleg sokáig élt. Várjál, már Mixeltet olvastam, basszus. Születése nem érdekel, csak a halála. Az érdekel csak. Ugye beteg válasz. Pokker... Nem mondom, hogy mit olvastam. Tehát azt olvastam. Iskolái, Komárom, Pápa, itt lesz barátnője Petőfinek. Oké. Nem így jövök. Oké, mit csinálsz? Meri a faszát. Mi? Ezek ilyen csokis helyét. Csoki fasz. Kinder csokobombom, én csokis herének hívom őket. Csoki Igaz, hogy frucsi. így ilyenkor már nem annyira van kedvem Azok megenni őket, francia. de hát ja. Nekem van csoki rudam. Oké. Első regénye hétköznapok, második regénye nem tudom, mert nem írtam le. Beci, te nem írtad le, nekem fületem sincsen. Az ő írta meg a 12 pontot, nem Petőfi. Ő is mondta el. Nem Petőfi. Nem Petőfi ott se volt. Ugye köcsög ellopja minden idei kreditjét. Turdonán. Mondjuk Petőfi. Turdonán van olyan hely Magyarországon? Pakker. Hogy? Turdonán. Milyen buzin neveket hallod? Miért a bugyi? Ja, azt akartam mondani. Hogy mi magyarok csak buzi neveket tudunk adni? Képzeld, tehát, érted így, harmadikos koromban kaptam egy ilyen naptárat. Egy ilyen naptárat, és így fogtunk, és Rajmival leültünk az egyik padba, és elkezdtük lapozgatni, és ugye hátra lapoztunk a térképhez, és akkor csak így olvassuk, hogy milyen települések vagyunk, és egyszer csak így látjuk, hogy bugyi. És így, mi a fasz? Én ezt azt értem, hogy bugyi, finom fasz. Bugyi, finom fasz. Elestem a lépcsőn.
tüdőgyulladásból halt meg. Na, ez totálisan nem érdekel. Na jó, az egész oldal nem érdekel. Na jó, az egész könyv nem érdekel. Nem is értem, miért tanulom. Az egész tantárgy nem érdekel. Melyik őzik maszturbál ilyen hangosan? Peti. A regényről általában. Mindenki húsban van, csak Becét lehet hallani. Hát értem. Én ezt nem tudom, menjünk már játszani. Várjál már, tanulok! Cst. Nyomja az egeret. Haza, annak se. Mi a fasz? Most amúgy Lambi mi? Most Lambi. Hogy van? Nem kapom levegőt. Na mondd el, miért röhögsz, mert... Mondd el, miért röhögsz, mert mi nem tudjuk. Na, Bence. Na, fat man. Na, segg. Hogy jönnek ezek a szar? Nem, mert Lambi rögtem egyébként most ennyire, mert amikor rögtetek az, hogy én hogy rögök, Lambi tolt egy ilyen így a háttérbe. Az itt elkülönbe van vele. Én nem hallottam. Meg azon rögtem, hogy egyből rávágtad, hogy Peti masturbálja hangosan. Egy másodperc nem telt el a kérdésem után, ez a Peti! De jó vicc. Csak mondani akartam, van neki valamit. Miért nem vesszük fel ezt? Én ma veszem. Én veszem. Hál az égnek. Megy utó. De jó vicc. Jaj. Ilyen erőteljes nevetés. Mekkora lyukat baszott az emberekbe? Mi? Ez a röhögésük is. Jaj. Minecraft okos ház bemutató. Mi? Bemutatunk az okosháznak. Okos a házad? Nekem nem. Ne fesd az ördögöt a falra. Mennyi hat meghat? Nem hallottam, mert ez egy lakás. Nem értem. Új! Hogy meg, lehetsz hat... ilyen hülye vazeg? Nem. Ez egy lakás, amiben lakok. És? Nem kérdezhetek tőle ház dolgokat, mert ez egy lakás. De én kérdezhetek tőle. Hogy Nem, megcéltam Igen. őket. bassza meg, beépítek egy koldust a falagba, aztán kérdezem, hogy... Valagba. Valakba baszod. Én ugyanazt szeretetem, mint Peti. Én nem. Valakba basztál. Hogy lehet nektek? Valakba basztál. Én nem basztam falakba. Meg sehol nem basztam. De jól, nem én. Fáj a hasam. Ezt most nem mondod komolyan. Senki meg Ilyen se- buzivóv nem lehetsz. Senki Tudod, mit meg... csinálsz, kacok? Nem. Nem. Ugye nekem lefagyott az előbb a játékom, miközben a levegőben voltam. Azt hittem... Magyarul, amikor olyan nyitottam most a játékot, Mit csináltál a levegőbe? És beléptem a karakterembe, akkor a levegőben elkezdtem zuhanni, és meghaltam. És a glide. Mi? És a glide. Ötesnesítem meg korának. Épp ez az, hogy a Mountomon voltam, szóval mire kinyomhattam volna és benyomom a glide-ot, addigra már adott voltam. Te mind nevetsz, he? Te, valakba basztál. Ez fáj, ez nem lehet velünk többé csinálni. Ez nem, ilyet nincs.
De jó ég, meg, ez fáj. Elkezdjük már. Mindjárt várja. De jó ég. Tanulok. Ez nagyon rossz volt a számomra. Eredeti címe az Anya örökké lett volna. Miért nem az lett? Nem tudom, de kiírtok ezért egy Pandaren falut. Az anya örökké. Te vagy az anya, ők pedig a fiúk. Kibasszom mindet. Mi? Nem hallom, éppenséggel nyög az, akit kinyírok. Peti, te mit csinálsz? Mivel nyírod? Videókat nézek. Azt hittem nyögsz. Nem műfasszal, hidd el. Kicsit így borgen. Feldugtam egy botot a seggé. Bercsi, azt mondja, Bercsi. Kalandregény is. A magyarót. Ez hogy kalandregény? Még ezzel? Amikor... Ami magyarót eszik, kileg a magyaróját. Nekem azt Csajó! Misike! Nem. amúgy ez, Feldölte Misi csak is ez a magyaró. regény egy nagy szomorúság. Farkasokat gyilkolnak az elején. Onnantól már az egész szar. Jaj, maradjál már. Szegény farkasok. Elmondom neked, hogy a WoW elején is alapból farkasokat gyilkolunk. Ja, tényleg. Mit te mely játszol, Berci? Nem. Tanulok. Ja, persze. Itt tanulom, hogy romantikus vonások, nemzeti múlt, váratlan fordulatok a cselekményben. Mert szállak hol, találkoznak hol, szertágaz. Levegőt kellett venni egy alig rövid mondattól. Beszél egyre hülyén. Ez nem mondat volt, hanem csak gondolatjellel Nem, ez felzsarolt. csak felül a gondolat A jellem. helyszínek változatosak. Ne fújjál már. Hogy lehet a papis? Nem áll he! Tornádó közeledik. Pornádó. Porosnádó. Nem, én ezt máshogy gondoltam, de fogta ahogy akarok. Oké. Drazsit teszek. Ki a fasz érdekel? Mondd már meg úgy őszintén. Én tanulok. Valakinek a másik embernek a drazséját rákjához, vagy mi? Nem, ezt most mondottam be. Jó, ezt most voltottam fel, mondja. Nem is tudtam, hogy orvos vagy, Lambe. Felgondotta a férfi zacskóját. Belehullad a herébe. Ezt akartam mondani. Most már azt mondta, majdnem megfulladt. Jaj, mit mondod, a kurvák? Befejezzük egymás kapát. Milyen zacskó? Mi? Mi van az a hiddel? Előbb az acskóból bontottam ki. Hát Lambi, ki van nálad? Mondom, hogy megoperáltál egy férfi. A pincétben biztos börtön van, biztos nem megyek mostantól át hozzátok. A végig... Az biztos, hogy én sem. Végig... Nem is terveztem, de ezután pláne nem. Még a végén megbombolhatja az zacskómat. Elővették a Lidibe. Onnan hozzátok? Férfi vagy az acskós? Az acskó. Férfi zacskós. A Lidlbe lehet kapni zacskókat. Fúj. És ti vesztek Milyen szép zacskókat? köpenyem van. Mi vajon neked? Én azt értettem, hogy szögsztök bokanyám van. Azt értettem, hogy szögsztök bokanyám van. Most közelebb jöttem, de aztán rájöttem, hogy füles van rajtam, és ugyanúgy adok mindent, ugyanabban Milyen a faszom támos. az a szögsztök? Hát szögsztök. Én ezt értettem, amiből Lami mondott. Szögsztök bokanyám van. Nekem... Most figyeljetek, én leszek Lambi. Most legó van a kezembe, és legózok. Mikor És ez miért csináltam Lambi? ezt? De nem... Ez hülye. Mondom, hülye szegény. Segítség kell neki. Na, elkezdjük. Nem, tanulok. Berci, maradj meg csündben. Peti. Kussolj már, hallod? Hogy nem basztak fejbe egy lapáttal. Lambi köhög. Bátor, hűséges. Bassza meg, felcserélted. Becsületes. Én azt írtam, hogy báror. Meg az, hogy becsületes. Becsulátos. Elmondom, mit írtam kezdetben. Kiforratlan, gyermekes, a regeny végére hősé válik. Végén, maga végén. Lidegvári Bence. Az alakja rendkívül ellenszemes, számára csak a meggazdagodás fontos. Nem is Hazaaruló. igaz. És az árul. Gáspár Bence vohozik, és mindenkinek felbassza az agyát.
Vicces természetű, hangosan tud röhögni, és minden hülyeségen tud röhögni, ha már egyszer benne van a röhögésben. Ezt aztán jól megaszoltad, bazd meg. Ne fújjad! Bassza meg, Lambi, ne fújjad már a mikrofont. Én akkor elkezdem simogatni a képernyőt. Mi? Megsimogattam. Okos kutya. Ö, Ellensze vagy gonosz kétszínű Alfonszíne. Miért? próbálom megkeresni a izét. A faszt. Próbálom meg... Mi? Mi? Mit mondtál? Semmi. Én is ezt hallottam, köcsög. Nem. You want some fuck? Richard, király, Gárd. Az vihár. Nem. Ezért volt itt. Ennyi magyarót szoktál be most egyszerre? Túl sok volt? Te köcsög. Remélem nem hallotta. De hogy nem? A szobádba fürdesz, vagy mi? Mondd.